Sok szeretettel köszöntöm Önöket, a 13. kerületi önkormányzat és a 13. kerületi közszolgáltató ZRT nevében ezen a gyönyörű Kapka Szolgáltatóház épületének a szerkezetkét állapotán. Kiemelt tisztelettel köszöntöm dr. Tóth József polgármester urat, a kerület polgármesterét. Köszöntöm Szanyi Tibor EP képviselő urat, Viszékeny Dezső, a kerület országgyűlési képviselőjét, Erdős Lászlót, a terület önkormányzati képviselőjét, valamennyi kedves lakótársunkat, kollégáimat és azon partnereinket, akik a beruházás megvalósításában partnereink, így a tervezőt, az Közti ZRT-t és vezetőjét, Smaraglai László urat, valamint Laterek ZRT vezérigazgatóját, Gerencsér Andrást. A Bokréta ünnepség elsősorban a kivitelezőknek egy jelzése a beruházó számára, hogy valameddig eljutott az építkezés. Ebből az alkalomból kérem vezérigazgató urat néhány perces köszöntője megtartására. Köszönöm szépen, tisztelt polgármester úr, vezérigazgató asszony, képviselő urat, tisztelt meghívott vendégeink. Én is szeretettel köszöntöm Önöket, a Laterex Építő ZRT és a 13. kereti önkormányzat Kapka Szolgáltatóházának Bokréta ünnepségén. A Bokréta ünnep során, ahogy az az előbb is egy fél mondatban elhangzott, azt ünnepeljük, hogy az épület szerkezetkész állapotba került, és ez elérte a legmagasabb pontját. Maga az ünnepi hagyomány az építők és az építtetők közös ünnepe, eredete egészen a 13. századig nyúlik vissza. Az egyes fontosabb építési munkafázisok után ünnepélyes összejöveteleket tartottak, ezeken találkozhattak mindazok, akik az épület létrehozásában valamilyen szerepet vállaltak, és közösen megünnepelték az addigi munka eredményét. A hagyományok szerint az épület legmagasabb pontjára bokrétafát állítanak, vagy bokrétacsokrot helyeznek el. Régi korokban ilyenkor az építkezésen résztvevő ácsok egyike mondott beszédet, melyben köszönetet mondott egyrészt az építésznek és a tulajdonosnak a megrendelésért, másrészt pedig Isten áldását is kérte az épülőházra. A szónok szokás szerint ilyenkor egy pohár borral vagy egy pálinkát kapott, amelyet a ház tulajdonos egészségére ürített, majd az üres poharat a tetőről kellett lehajítania. Ha a pohár összetört, akkor az építők bízhattak abban, hogy minden jól alakul a ház befejezésével, de ha éppen maradt a pohár, ez egy rossz előjelnek számított, és természetesen a ledobója számára is szégyent jelentett. A munkavédelmi ellenőrzések miatt a hagyománynak ezt a részét már nem tartjuk, már nem fogunk fölmenni pánikázva dolgokat lehaigálni a tetőről. A ünnepi beszédet követően legtöbbször magán az építkezés helyén bokréta ünnepi lakomát tartottak. A ház tulajdonos ezzel mondott köszönetet az építkezésen dolgozóknak. A mai napon tehát azoknak a fizikai munkát végző embereknek a munkáját ünnepeljük, akiknek oroszlán részük van abban, hogy az épület megvalósuljon. Meg is ragadnám az alkalmat, hogy köszönetet nyilvánítsak mind a helyszínen dolgozó, az irányításban résztvevő kollégáimnak, mind pedig a projekten dolgozó alvállalkozók szakembereinek. S tartva a hagyományokat, cégünk megvendégeli az építkezés valamennyi résztvevőjét és az itt megjelenteket. Néhány szót mondanék a magáról az építkezésről is. Ahhoz, hogy az itt épülő Kapka Szolgáltatóház elérje a legmagasabb pontját, szűk egy évre volt szükségünk. A munkaterületet 2017. februárjában vettük át, és akkor kezdtük meg a földmunkákat. A munkagödör kiemelésénél mintegy 20 ezer köbméter földet mozgattunk meg. A szerkezetépítéshez körülbelül 1000 tonna betonacélt szereltünk meg, és körülbelül 8000 köbméter beton dolgoztunk be. Az itt megvalósuló szolgáltatóház mintegy 10.100 négyzetméter bruttó beépítési területen valósul meg. A tervezett beépítés egy pince, földszint, illetve 4 helyenként 5 emelet magasságú épület lesz. A pince szinten 100 darab parkolóhely kerül kialakításra, a földszinten és az első emeleten szolgáltató létesítmények jönnek létre. Kereskedelmi funkciók kapnak helyet, második, harmadik, negyedik emeleten pedig lakások kerülnek kialakításra. Talán már a jelenlegi készültségi szinten is látható, hogy egy igen érdekes és izgalmas megjelenésű létesítményt álmodott meg ide a kerület vezetése és a tervező.
Megrendelői oldalról minden jelentősebb eseménykor elhangzik a kerület részéről, a kerület vezetésétől, hogy a fejlesztései között egyszerre csak egy kiemeltebb projektet kezel. Ebben az időszakban a kerületnek ez a csúcsberuházása, ahogy nekünk is ez a legjelentősebb beruházásunk ebben az időben. Engedjék meg ezért, hogy megköszönjem polgármester úrnak, illetve a kerület többi dolgozójának, hogy minket, a Laterex építőt bíztak meg ennek az épületnek a kivitelezésével. Mai napon egy kicsit megpihenünk és ünneplünk, de aztán ismét folytatjuk a munkát, hogy az épület közelgő elkészülésekor hasonlóan ünnepélyes körülmények között adhassák át polgármester úrnak és a kerület számára, illetve a megvalósuló lakások és üzletek bérlőinek és a környéken élőknek a elkészült épületet. Köszönöm szépen a figyelmüket!